Ho, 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 ho. Mit szóltok hozzá? Újra működik a lámpásom, sikerült megjavítani. Ez az egyik jó hírem. A másik jó hírem, hogy bár fogynak a helyek, de még mindig lehet időpontot kérni tőlünk. A mikulásfarm.hu oldalon találtok információkat, illetve itt első hozzászólásként ott a telefonszám is, amin be lehet jelentkezni hozzánk. És van még egy jó hírem, ma elkészült a postaláda is, nem tudom mennyire lehet látni, talán ott a kép sarkában látszódik. Oda pedig azt várjuk, hogy hozhatok magatokkal leveleket, amit szeretnétek a Mikulásnak odaadni. Lehet ez, mint említettem, levél, de lehet az is, hogy hoztok valami színezőt, amit nekem színeztetek, és oda be tudjátok dobni a postaládába. Ez lett volna az egyik, amit szerettem volna elmondani, illetve előveszem ezt a nem is olyan túl nagy könyvemet. Nagyon remélem, hogy megtalálom benne a jegyzeteimet. Üzenetem van őrbottyámba Miminek és Zoénak. Tudom, hogy jöttök hozzám, egyébként ti jöttök legmesszebbről, nagyon nagy szeretettel várunk benneteket, és nem kell izgulni, tudom, hogy jó gyerekek voltatok, az alvással még van egy kis probléma, azt így tudom, meg néha az evés sem, meg a szófogadása, de ezek nem nagy gondok, meg hát úgy sincs krampuszom, úgyhogy gyertek csak bátran. Aztán egy picit közelebb, Dabasra van egy üzenetem, Sárának és Somának, hogy apával beszéljetek, hogy szeretnétek eljönni a Mikulás farmra, és akkor szerintem ő el fog hozni benneteket. Rólatok nagyon sok jót tudok, nagyon rendes testvérek vagytok, szófogadóak is vagytok, bár itt is azért néha a fegyelemmel van egy kis gond, de alapvetően tudom, hogy nagyon rendes gyerekek vagytok. És akkor egy picit közelebb Vaskútra üzenek Zsombornak és Kornélnak. Nagyon várunk benneteket. Emlékeztek, hogy tavaly is milyen jól éreztük magunkat. Nagyon reméljük, hogy az idén hasonlóan jó találkozás lesz majd. Röviden ennyi. Jövő héttől jöhettek, várlak benneteket. Sziasztok!